Az Asian Wave OBIK Podcast legújabb adását hallják. Ez a Budapesti Gazdasági Egyetem Keleti Üzleti Akadémia központjának, az OBIK-nak a programja. Izgalmas, aktuális, Eurázsiával foglalkozó témákat mutatunk be több nézőpontból. A terület két szakértőjét minden alkalommal merész, gondolatébresztő, inspiráló kérdésekkel szembesítjük. Hangolódjunk Ázsiára! Nagy szeretettel köszöntöm hallgatóinkat, nézőinket az OBIK legújabb podcast adásában, és különösen örülök annak, hogy egy olyan vendéget tisztelhetünk magunk között, aki maga is sokat köszönhet az OBIK-nak, és köze van hozzá, és elsősorban Dél-Kelet-Ázsia szakértő, indonéziai témáról fogunk ma beszélgetni. Hadd mutassam be Páldi Zoltánt, illetve hadd mutassa be saját magát. Köszönöm szépen, üdvözlöm én is a nézőket. Páldi Zoltán vagyok, és az OBIK Podcast szempontjából talán fontos info, hogy többszörös BGS, BGF-es öregdiák vagyok. Annó a főiskolát is a BGF-en végeztem, és a mester diplomámat is a Külkeren szereztem meg. És mindeközben az érdeklődésem Dél-Kelet-Ázsia és Ázsia felé fordult. Úgyhogy ennek az apropóján is vagyok itt, hogy együtt népszerűsítsük ezt a földrajzilag távoli, de rendkívül izgalmas és gazdasági, politikai, kulturális, mindenféle szempontból nagyon érdekes térséget. Rögtön megtérnék, ha a legfontosabb kiinduló pontra, hogyan kerültél kapcsolatba Dél-Kelet-Ázsiával, Indonéziával, hogyan indult a érdeklődésed, hogyan keletkezett? Ez nagyjából a főiskola elvégzése utánra volt tehető, amikor az első lépéseket megtettem ebbe az irányba. Ugyan a Külkeren már akkor is, tehát a 2000-es évek közepe vége felé is volt már lehetőség ázsiai nyelveket tanulni. Én viszont ezekkel akkor még sajnos nem éltem, hanem a főiskola elvégzése után egyből munkába álltam, és 20 kevés évesen néztem ki júniusban az iroda ablakán, és rájöttem, hogy én még nem állok készen arra, hogy a tisztes polgári életbe betagozódjak, és szeretném látni a világot, és arra gondoltam, hogy a klasszikus európai EU-s kultúrkörön túllépve valahová messzire szeretnék elmenni, és ott megtapasztalni, hogy ott milyen. Így hát elkezdtem kutakodni különböző iskola független ösztöndíjak után, és így botlottam bele az indonéz Oktatási és Kulturális Minisztérium által kínált Dharma Siswa nevű ösztöndíj lehetőségbe. Erőt vettem magamon, és megpályáztam ezt a lehetőséget itt a Budapesti Indonéz Nagykövetségen keresztül. Majd felvételt nyertem a Jogjakartai Állami Egyetemre, az Universitas Negri Jogjakartára, ahol indonéz nyelvet és kultúrát tanulhattam 1 évig. Így kerültem ki először Dél-Kelet-Ázsiába, és egy teljes évet töltöttem el ebben a távoli és nagyon izgalmas országban. Majd miután elsajátítottam a nyelvet, és már otthon éreztem magam kulturálisan és egyéb szempontokból is, úgy döntöttem, hogy nekem ez az 1 év nem elég, és egy kicsit ráhúztam a kinttartózkodásra. Összesen végül egyhuzamban 3 évet töltöttem kint, és belekóstoltam nagyon sok mindenben odakint. Végül pedig hazatérve ezt a tudást és tapasztalatot kamatoztattam, és végül így kötöttem ki a nemzetközi kapcsolatok és a diplomácia világában, ahol jelenleg is éppen van szerencsém tevékenykedni. Ehhez minket nagyon érdekelni fog, de megragadta rögtön a figyelmemet az első év, a tanuló év. Hogyan élted meg diákként? Mennyire nehéz a nyelv, mennyire nehéz egy ilyen kultúrába beilleszkedni? Ketté szedném itt a válaszomat. A nyelv azt gondolom, hogy nagyon könnyű nyelv. Maga az indonéz nyelv, a Bahasa Indonézia az számunkra jó hír, hogy a latin ABC-t használja, és számos egyéb ázsiai nyelvvel ellentétben nem egy hangsúlyozó nyelv. Ezen kívül nincsenek benne igeidők, a ragozás is eléggé minimális. Úgyhogy alapszinten mondhatni konyhanyelven néhány hét hónap alatt elsajátítható. Ami a kulturális beilleszkedést illeti, ott 13 000 kilométerre Magyarországtól, az már egy kicsit nehezebb kérdés. Tényleg a világ másik fele, Indonézia, minden máshogy van, minden fordítva van, teljesen. Tehát sokaknak nem jön be az ázsiai vagy a trópusi mentalitás, sokak viszont
akik mondjuk erre nyitottabbak, vagy egy kicsit flexibilisek, azok akár rá is kattannak, hogy így fogalmazzak. Velem is azt hiszem, hogy ez történt, ezért is húztam rá az 1 évemre plusz 2 évet, illetve aztán később ugye egyéb hivatásbeli munkaügyi dolgokból kifolyólag újabb hosszú éveket már diplomataként Indonéziában. Viszont ez valóban nem való mindenkinek, de aki belekóstol és ráérez az ízére, annak megnyílik egy csodálatos világ, és én is így jártam. Tudnál esetleg példát mondani arra, amire úgymond rá lehet kattanni? Tehát, hogy mik azok a vonzó dolgok, azok a pozitívumok, amik valakinek nehézséget jelentenek, de mindenképpen kezelhetőek, vagy megélhetőek jó elemként is? Dél-Kelet-Ázsiában ki szokták emelni az ételeket, a gasztronómiát. Természetesen minden ország, így Magyarország, de Indonézia is, Tájföld és Vietnám is rendkívül büszke a maga gasztronómiájára. Ezt megélni, végigenni, tényleg ott tenni és azt tenni, amit a helyi emberek, az egy nagyon érdekes élmény. Ezen kívül én kiemelném a természeti szépségeket. Dél-Kelet-Ázsia országai és Indonéziában én azt gondolom, hogy az élenjárók között van páratlan természeti szépségekkel kecsegtett több száz aktív vulkán barázdája az indonéz szigetvilágot, ezeknek egy része meg is mászható, ezek tényleg olyan élményt nyújtanak, amik azt gondolom, hogy nem mindennapiak. És hát a kultúra. Ezek az országok, és ebben ugyancsak élenjáró Indonézia rendkívül sokszínűek, mind vallás, úgy népszokások, népcsoportok és egyébként beszélt nyelvek tekintetében is. Ezt megtapasztalni, végigutazni a Szigetország részén vagy egészén egy egészen jellemformáló élmény, azt gondolom. Tehát erre mindenki, az is, aki csak turistaként jár, adott esetben mondjuk nem is az egész országot bejárva, hanem csak mondjuk egyes részeit a szigetvilágnak, mondjuk Bali vagy Jáva szigetének egyes részeit, ők is abszolút azzal a tapasztalattal jönnek vissza még 1-2 hét után is, hogy ez kulturálisan, természetileg és hát emberileg is általában nagyon sokat ad az odautazóknak. Indonézia a világ 4. legnagyobb országa, és így demográfiailag is az iszlámnak a középpontja. Az, hogy egy dominánsan muszlim országról beszélünk, egy európai számára okoz-e valamilyen fajta megértési, vagy beilleszkedési, vagy nehézséget, vagy bármilyen surlódást? Hát, hogyha behozhatok ide egy kvázi általunk kitalált kollokviális kifejezést, akkor mi ezt így az Indonéziát jól ismerő barátainkkal úgy szoktuk jellemezni, hogy Indonéziában a tengerparti iszlám van, tehát egy kicsit lazább, egy kicsit megengedőbb, de való igaz, hogy az ország lakosságának 86-88%-a, tehát erősen túlnyomó többsége iszlámhitű. Ez nagyjából 220-230 millió embert jelent, ezzel Indonézia jelenleg a világ legnagyobb muszlim közösségének otthont adó országa. Alapvetően vallásszabadság van Indonéziában, tehát jelentős, az ország méreteinél a lakosság nagy számánál fogva jelentős hindu, katolikus, protestáns és buddhista közösségek is megtalálhatók Indonéziában, illetve ezeknek különböző izgalmas keveredései. Maga az iszlám természetesen nagyon érdekes élmény volt Európából átcsöppenve. Egy rendkívül meghatározó dolog a vallás az indonéz emberek számára. Ez tulajdonképpen benne foglaltatik az indonéz nemzeti hitvallás, az 5 pontot magába foglaló úgynevezett Panchasila pontjai közé is, sőt, ez az első pont, az Istenben való hit. Viszont az indonéz emberek vallásosságában egy nagyon elfogadó, nagyon nyitott vallásosságot tapasztaltam meg. Indonéziában ez egy teljesen kommunális közösségi élmény, azt gondolom. Még a mi kultúránkban talán a spiritualitás, az Istennel való kapcsolat egy alapvetően kvázi magánügynek tekintendő dolog, nem nagyon merül föl ez beszédtémaként, addig Indonéziában ez sokkal inkább a mindennapok része. És hát természetesen ez igazából Dél-Kelet-Ázsiának a legtöbb országára, amennyire én megtapasztaltam, igaz. Ezt örülök, hogy most egy kicsit legalább behoztuk akkor ilyen módon. Említetted, hogy most is kapcsolatban vagy. Egy kicsit erről szeretnélek most faggatni, hogy most mivel foglalkozol, hogyan kapcsolódsz Dél-Kelet-Ázsiához? Indonéziából hazatérve
Alapvetően itt a budapesti indonéz nagykövetségen helyezkedtem el, és néhány évig ott dolgoztam, és onnan kerültem át a külgazdasági és külügyminisztériumra, tehát a diplomácia immáron magyar oldalára, ahol a mai napig van szerencsém dolgozni, és a KKM kötelékében kerültem ki Jakartába, külszolgálatra, mint külgazdasági attasé. Ugye a fő feladatom a magyar-indonéz kétoldalú gazdasági kapcsolatoknak az élénkítése és segítése volt. És jakartai külszolgálatomról tavaly nyáron tértem haza, azóta pedig a KKM-nek a belföldi állományában vagyok, ahol az exportfejlesztési koordinációs főosztályon továbbra is gazdaságdiplomáciai kérdésekkel foglalkozom, viszont most már nem csak egy relációra szűkítve, hanem mondhatni globális szinten, tehát a jelenlegi munkakörömnél fogva már nem csak Indonézia, illetve a dél-kelet-ázsiai relációk kerülnek a látóterembe, hanem gyakorlatilag kvázi mondhatni a világ összes országa, hát, amivel éppen munka. Ahogy én hallom, ez egy külkeres számára az álom munka, legalábbis az én érzéseim ilyenek. Nyilván Dél-Kelet-Ázsia és ezen belül is Indonézia nem csak nagy népességű és nagy területű ország, nem csak sok színű kultúrájú ország, hanem hatalmas gazdaság is, tehát egy olyan potenciális partner, akár Magyarország, akár az egész Európai Unió számára, ami már most is jelentős és nyilván nagyon előremutató. Vannak esetleg olyan, akár hazai, akár Európai Uniós irányvonalak, vagy a jövőbe mutató kilátások, amelyekről érdemes kérdeznem téged? Indonézia és Dél-Kelet-Ázsia kapcsán? Akár Indonézia, akár azon túlmutatva Dél-Kelet-Ázsia kapcsán. Én azt gondolom, hogy nem árulok el vele nagy újdonságot, ha azt mondom, hogy a dél-kelet-ázsiai régió nagyon, megint csak kollokviális kifejezés élével felfutóban van. Ezzel azért sem mondok újdonságot, mert már évek óta zajlik ez a folyamat. Azt, hogy Dél-Kelet-Ázsia tömöríti a világ leggyorsabban fejlődő országainak egy jó részét, azt már jó néhány éve felfedeztük, tehát felfedezte magának a magyar diplomácia is, illetve hát egyéb harmadik országok is. És én diplomataként, illetve Jakartában élő külföldiként abszolút azt tapasztaltam, hogy a térség jelentősége nőttön nő. Erősödnek ezeknek az országoknak a kapcsolatai az Európai Unióval is, és egyébként Magyarországgal is, tehát ugye a keleti nyitás keretében az elmúlt néhány évben a térségben számos képviseletet, magyar képviseletet nyitottunk meg, vagy nyitottunk meg újra, például Kuala Lumpur, Manila, Ho Chi Minh város viszonylatában, illetve egyfajta létszámbővítés is megfigyelhető volt a korábban csak adott esetben akár csak egy-két fővel működő állomáshelyek nagyobb missziókká duzzadtak, és ennek meg is vannak az eredményei. Látható, hogy Magyarország gazdasági kapcsolatai a régióban egyre erősödnek, és ez nagyban köszönhető annak, hogy a diplomáciai jelenlét sokkal jobban tetten érhető a magyar diplomáciai jelenlét a térségben, mint mondjuk egy vagy másfél évtizeddel ezelőtt. Említetted, és nyilván gondolom, hogy nézőink sokan tudják, hogy egy olyan térségről beszélünk, ami egyben nem csak különálló országokból, hanem egy nagy gazdasági tömörülésből is áll, ugye az ASEAN-ból, ami ugyan elsősorban gazdasági együttműködésként jött létre és működik, de nem csak, hanem gazdasági integrációt, hanem politikai és kulturális társadalmi integrációt is jelent. Ha esetleg volna ehhez valamilyen fajta hozzáfűzni valód, hogyan látod az ASEAN-nak a jövőjét és a fejlődését? Köszönöm szépen a kérdést. Engem személy szerint nagyon izgat az ASEAN, és külszolgálatról hazatérve el is kezdtem egy doktori képzést, amelynek keretében pont az EU-ASEAN kapcsolatokat, illetve az EU dél-kelet-ázsiai kapcsolatait igyekszem kutatni. Úgyhogy amennyire módon van át, próbáltam feltérképezni az ASEAN jelentőségét, illetve az ASEAN együttműködésnek
miben létét. Nagyon érdekes tömörülés az ASEAN, ugye a 10 dél-kelet-ázsiai tagállam van benne. Az ASEAN ugye a Dél-Kelet-Ázsiai Nemzetek Szövetsége rövidítése, és fontos kiemelni, hogy tavaly ünnepelte ez a tömörülés az 55. évfordulóját az alapításának, tehát ez egy nagy múltra visszatekintő szervezet, és ahogy említetted, valóban az évek során kvázi a dél-kelet-ázsiai regionális integráció motorjaként az együttműködés egyre szélesebb körét kezdte el magába foglalni az ASEAN, ami jelenleg egyfajta pilléres szerkezettel működve felölel szociokulturális együttműködés, politikai és biztonsági együttműködés és gazdasági együttműködést. Az EU-nál egy jóval lazább, kvázi kormányközi együttműködésként kell elképzelni, tehát messze áll az ASEAN attól, hogy egy szupranacionális szervezetként lehessen jellemezni, mint mondjuk az EU-t, de a két szervezet sok szempontból működhet együtt, illetve tekinthet egymásra példaként. Gyakran is emlegetik a tudományos szakirodalomban az ASEAN-t és az EU-t, mint a regionális integráció két kvázi legjobb példáját, vagy legsikeresebb példáját. Vajon az ASEAN-nak célja-e ilyen típusú politikai, távlati célja is akár között szerepelhet-e valami ilyen típusú politikai? Azt mondtad, most nem éri el ezt a szupranacionális, de hogy vajon kell-e, hogy elérje ezt a szintet? Gyakran pedzegetik kutatók ezt a kérdést. Nehéz megválaszolni mindezt, hiszen ha megvizsgáljuk az ASEAN fejlődés történetét, akkor az elmúlt bő fél évszázadban nagymértékben erősödött az integráció az ASEAN tagországok között. Viszont, hogyha megvizsgáljuk ezeknek az országoknak a történelmi múltját és a kulturális gyökereit, akkor láthatjuk, hogy nagyon erősen jelen van benne. Tehát a jelenlegi 10 ASEAN tagországból 9 volt gyarmat. Az egyedüli kivétel Thaiföld. Ilyen formán az ASEAN tagországokban nagyon erősen bele van kódolva a szuverenitás, illetve az erre való törekvés. Tehát abban viszonylagosan nagy egyetértés van a kutatók között, hogy olyasfajta szupranacionális összeolvadásra nem számíthatunk a dél-kelet-ázsiai országok részéről, mint ahogy ez történt mondjuk az EU esetében például a közös piaccal. Ugyanakkor pont a gazdasági integráció terén az ASEAN-ról elmondható, hogy egyfajta távlati példaként tekint az Európai Uniós egységes piacra, és távlati célként kihangsúlyozva, hogy távlati célként valóban az ASEAN gazdasági közösségek célkitűzései között is szerepel, hogy létrejöjjön egyfajta közös piac, vámunió jellegű EU-hoz hasonló történet, de ennek a végrehajtása, ütemezése és úgy összességében a létrejöttének az esélye jóval lassabb és csekélyebb, mint az Európai Uniónál láthattuk ezt. És ez a gyarmati múlt, ami ugye 10-ből 9 országnál megvan, ez vajon mennyire tudja segíteni az Európai Unióval, vagy akár egyes európai országokkal való kapcsolatot, gazdasági vagy bármilyen nemű kapcsolatot, vagy mennyire hátrány? Értelemszerűen, ha mondjuk visszatérünk egy kicsit gondolatban Indonéziához, ami ugye holland gyarmat volt, a Holland Kelet-India néven. Értelemszerűen, mikor ugye kikerült a gyarmati fennhatóságról és függetlenedett Indonézia, természetesen egyfajta kiépült összeköttetés Hollandiával megmaradt, és a mai napig Hollandia egy nagyon-nagyon fontos partnere Indonéziának kereskedelmi szempontból különösen. De most már a többi ország, a többi szereplő is feljön Hollandia mellé, mondjuk Indonézia esetében, tehát Kínát láthatjuk, az Egyesült Államokat, a térségben Japán, Dél-Koreát, tehát a szokásos nagy és középhatalmakat. Az ASEAN-nak az egyik legfontosabb alapelve egyébként a non-interferencia, tehát az egymás belügyeibe való nem beavatkozás, és
a non-konfrontatív, konszenzus alapú döntéshozás. Tehát az ASEAN országok egymás között konszenzuális alapon hoznak döntést, az úgynevezett Musyawarat Mufakat elv alapján, ami egy maláj kifejezés, lényegében arra utal vissza, amikor a falubéli emberek összegyűlnek a hosszúházban, leülnek körben törökülésben a földre, és akkor hosszasan a nyílt konfrontációt kerülve próbálják meg a nézőpontjaikat közelíteni egymáshoz. És az ASEAN a vele való érintkezés során próbálja erre rábírni az ő külkapcsolati partnereit is, hogy ezt a fajta Musyawarat Mufakat elvet kövesse az ASEAN-nal való kapcsolatépítés vagy kommunikáció során. Így van, és még valamit szeretnék kérdezni, mi folyamatosan motoszkált ezt a sok érdekes dolgot hallgatva a fejemben, hogy a személyes érintettség természetesen nem csak ilyenfajta, picit azért ilyen kötelezettségként megjelenő, vagy feladatként, vagy tervezésként megjelenő dolgot jelenthet egy fiatal számára, hanem nyilván élményeket is. Vannak olyan élményeid, amit szívesen megosztanál velünk, akár egy film, egy könyv, vagy bármi olyan, ami Dél-Kelet-Ázsiához kapcsolódik? Nagyon izgalmas Dél-Kelet-Ázsiának az irodalma és a filmművészete is. Ebben én értelemszerűen inkább az indonéz oldalban mélyültem el valamennyire. Igazából személyes érintettségem is van, hiszen ösztöndíjas diákként nagyon jó ösztöndíj kiegészítő lehetőség volt, hogy mindig lehetett menni különböző játékfilmekbe fehér ember statisztának. Így volt szerencsém nem egy indonéz történelmi filmben holland és angol katonát, börtönőrt, különböző háttérszerepeket játszani, úgyhogy néhány személyes érintettségem is van az indonéz történelmi filmek terén, de ezeken túlmenően is nagyon szuper indonéz filmeket és Indonéziával foglalkozó dokumentumfilmeket lehet találni. Az én személyes kedvencem a Jalanan nevű dokumentumfilm, ami a dzsakartai utcazenészek életét mutatja be. Nagyon, nagyon izgalmas, nagyon érzelmes zenével teliszőtt dokumentumfilm és játékfilm határán egyensúlyozó, nagyon izgalmas alkotás. Ugyancsak mindenkinek a figyelmébe ajánlanám, a YouTube-on szerintem ez fent van, nyílt forrásból elérhető, a Wet Earth and Warm People nevű dokumentumfilmet, ami több évtizeddel ezelőtt készült indonéziai utazást örökít meg, egy jávai utazást, nagyon izgalmas, nagyon érdekes. Az indonéz könyvek szempontjából pedig mindenféleképpen kiemelném Eka Kurniawant, egy nagyon fontos indonéz kortárs író, neki magyarul talán nem, de angolul jelentek meg művei, és az indonéz szépirodalom egyik legnagyobb alakja, Pramudia Anantatur, neki is a Bumi Manusia, vagy angol fordításban This Earth of Mankind című könyvét mindenkinek előszeretettel ajánlom, akit érdekel a jávai kultúra. Nagyon köszönjük, egész biztos, hogy a honlapunkon meg fogjuk jeleníteni ezeket az ajánlásokat, és ahol lehetséges a hozzávezető elérhetőséget is. Nagyon sok hasznos információt kaptunk, és nagyon remélem, hogy a nagyhatalmi jelenlét mellett Magyarország is egyfajta kifejezetten semleges, ám de kölcsönösen gyümölcsöző gazdasági és bármilyen egyéb térre kiterjedő kapcsolatot tud a jövőben is ápolni, mind az ASEAN-nál, mind pedig a Indonéziával. Nagyon köszönjük, hogy eljöttél, és ezeket a nagyon értékes és hasznos és ugyanakkor izgalmas információkat ilyen személyesen osztottad meg, mert semmi nem lehet annál meggyőzőbb, mint ha valakitől halljuk ezeket, aki ott élt, most is ezzel a térséggel foglalkozik. Még egyszer nagyon köszönöm, hogy itt voltál velünk. Én is köszönöm a meghívást, és én is csak bátorítani szeretnék minden kedves nézőt, hogy foglalkozzon Dél-Kelet-Ázsiával, és tanulja meg a dél-kelet-ázsiai országok nyelvét, és utazzon el a térségbe, hogyha teheti. Köszönjük szépen, hogy velünk voltál.